eszi a meccs után, ami azért sokat kivett belőlünk. Ez is csapat erejét jelzi, hogy nem vette félváron, a maximális oda tette magát. Én úgy érzem, hogy, hogy megérdemelt az ilyen aránygyőzelem ma este. Kis erőléti edzés halmazba belemegyünk, meg egyéni technikai képzésbe van most időnk egy-két hét három. Sajnos borzasztó volt ezt a találkozót átélni. Gratulálok a Vasasnak, mert mind iramban, mind erőben felénk nőtt, tehát nem tudtuk velük tartani a lépést egyáltalán. Az a kevés kis helyzet, amit engedtek nekünk, azt is kihagytuk. Nagyon jól játszottak. Azt gondoltam, hogy a Vasas egy kicsit fáradtabb lesz a hétvégi találkozó után. Nagyot tévedtem. Hosszú út áll előttünk. Akkor is ez a hozzáállás, amit ma produkáltak a játékosaim, ez megengedhetetlen. Hát nem is értem, hogy tudok ilyen gyengén szerepelni. Az OSC jelen egy nagyon komoly fizikális és mentális terhelést kapott a csapat. Most extra terhelésben voltunk, ezután nyilván jön egy komolyabb meccs nélküli időszak. Erre szép emlékekkel szeretnénk volna elmenni. Sikerült is, kevés gólon tartottuk a Kaposvárt, ahogy azt szerettük volna, és ahogy a Lajos kérte, egy jó kezdés után szépen vitorlázva abszolváltuk a mérkőzést. Annak ellenére, hogy nem, nyilván nem az az elsődleges feladatunk, hogy a Vasast a Komjádiba legyőzzük, úgy jöttünk, hogy egy ennél jobb meccset játszunk azért. Értelme mindenképpen volt, azért ebből is lehet következtetéseket levonni, de nyilván nem vagyunk elégedettek azzal, amit nyújtottunk.